Sziasztok! Én Bánhalmi Kata vagyok, és köszöntelek titeket az Itt vagyok legújabb epizódjában. A testünkben különböző rendszerek vannak. Izmok, hormonok, idegek, bőr, keringés, anyagcsere. És van egy ideg, ami ezeket összekapcsolja, és folyamatosan figyeli, hogy biztonságban vagyunk-e. És ennek megfelelően szabályozza a testünk működését. Olyan, mint egy tolmács vagy egy internetkábel, folyamatosan oda-vissza kommunikál. Ez az ideg a bolygóideg, és a mai adásban arról beszélgetünk, hogy miért kulcsszereplője az egészségünknek és a mai krónikus állapotoknak, illetve arról, hogy a hétköznapokban miért van az, hogy pihenünk, mégsem tudunk megnyugodni. Mai vendégem Ocella Péter, pszichiáter. Tartsatok velünk! Ez az Itt vagyok, élet és egészség podcast Bánhalmi Katával. A Rosszman minden életterületeden ott van veled, hogy támogasson a mindennapokban és a fontos pillanatokban is. A podcast beszélgetést a Rosszman támogatta. Szia Péter, nagyon köszi, hogy újra itt vagy. Sziasztok! Ennek a beszélgetésnek egy hosszú hétvégi SMS adja az apropóját, amikor is elküldted, hogy mit olvasol. És én azt hiszem, hogy pont én is valahogy pihentem, és így, amikor megláttam a könyvet és a témát, akkor úgy voltam vele, hogy ezt azonnal nekem is be kell szereznem, és Kevin J. Tracy a Bolygóideg, a váguszideg új tudománya és gyógyító működése című könyvet én is elolvastam, és azonnal tudtam, hogy erről beszélnünk kell. Aki nem hallotta volna soha ezt a fogalmat, vagy nem ismerné ezt a könyvet, ezt amúgy be fogom majd linkelni az adásba, mert ezt szerintem érdemes mindenkinek elolvasnia. Kezdjük onnan, hogy mi az, amit a bolygóidegről tudni kell, mint nulladik lecke a mai adásban. Jó, tehát köszöntök mindenkit, meg sziasztok! A bolygóideg, és én is nagyon örülök, hogy behoztad ezt a témát, mert ez az én szakmámban is, meg az orvoslásban egy nagyon fontos új téma, aminek klinikai relevanciája is lesz majd. Tehát nem csak mint tudományos érdekesség, hanem a hétköznapi életünkben egy fontos téma lesz a jövőben. A bolygóideg az egy páros ideg, tehát van egy bal és egy jobboldali bolygóideged, és ez az agynak a része, tehát ez az agyból kiinduló ideg. 12 pár agyideg van, és ebből a bolygóideg a 10-es agyideg, de ilyen idegek, amik az agyból kijönnek, vannak például, amik a szemedet alkotják, amivel látsz, vagy a halló ideg, tehát amivel hallasz, tehát az agy, az végül is az nem csak a koponyában van benne, hanem bizonyos ilyen kis kanyarokat is tesz a testedben, és a környezetet próbálja monitorozni. Na most a bolygóidegben az a nagyon érdekes, hogy a tested felé megy, és az agyadnak egy olyan része, ami a testedet hálózza be. Majdnem az összes zsigeredet képes beidegezni, főleg a torkodat, a gyomrot, a beleket, akár a húgyhólyagot, a pankreaszt, tehát a hasnyálmirigyet, a májat, tehát majdnem az összes zsigeredet be tudja hálózni, és végül is 2 fő dolgot csinál. Az egyik, hogy az agy, tehát nem a bolygóideg, hanem tekintsünk rá, hogy az agy. Az agy a bolygóideg karjaival képes kontrollt gyakorolni a zsigereken bizonyos szintekig. Tehát maga az agy. Tehát nem arról van szó, hogy az agy kijön, átkapcsol, és valahogy egy ilyen környéki idegek csinálják a dolgokat, hanem maga az agy képes arra, hogy befolyásolja, hogy mondjuk a gyomorsav hogy termelődjön, hogy a szívednek milyen legyen a frekvenciája, milyen legyen a pulzusod, hogy a beleknek milyen legyen a mozgása, az, hogy milyen legyen a periférián, tehát a környéki viszonyokban, milyenek legyenek az állapotok, képes kontrollálni. És a másik nagyon fontos dolog, és talán ez ami a bolygóidegnek egy még fontosabb feladata, csak keveset beszéltünk eddig róla, hogy az idegeinek a 80%-a az befelé megy az agyba. Tehát a testről gyűjt információkat az agy. És ugye régen volt egy ilyen elképzelés, hogy az agy az ott ül a koponyában, csinálja a maga dolgait, és valahogy így szegről végről kommunikál a testünkkel, de alapvetően ezt úgy hívtuk, hogy tehát, hogy exkluzív vagy privilegizált az központi idegrendszer. Tehát, hogy immunológiailag anyagcserében privilegizált, tehát egy elzárt kis trónjában ott ül az agy, és a testedben megtörténik, ami történik.
De ugye ez nem így van, tehát az agy az konkrétan behálózza a zsigereidet, képes őket szabályozni, és képes őket érzékelni, hogy mi történik vidéken, azt képes érezni a főváros. Ugye egy agyidegről beszélünk, Mhm. mégsem egy neurológus ül ma velem szemben. Hogyan kapcsolódik a bolygóideg és a pszichiátria? Tehát alapvetően a pszichiátria, amit én csinálok, ez a biológiai pszichiátria, tehát mi a biológiai okait keressük a mentális működésnek. És ugye eddig ez azt jelentette, hogy az agynak a biológiáját nézzük. Tehát az, hogy mi történik az agyban, hormonálisan, elektromosan, stb. És ugye az utóbbi években vagy évtizedekben lett ez a szemlélet a biológiai pszichiátriában, vagy egy részében, hogy az egész testet kéne néznünk, mert az agy az mégsem annyira privilegizált, tehát ami történik a testedben, az ki fog hatni a központi idegrendszerre, és ami a központi idegrendszerben történik, az ki fog hatni a testedre. És hogy a pszichiátriában, vagy a mentális egészségben lehetne foglalkozni jobban a testtel, vagy a biológiával, mint az embernek a biológiájával jobban, és ezáltal hatni a mentális állapotainkra. Mert végül is most ez egy kicsit egy ilyen távoli ugrás lesz, de azért az idegrendszer, hogyha tényleg képes az egész test állapotait érzékelni és integrálni, akkor valójában az az állapot, amit átél, tehát például az a mentális állapot, amit átélsz, az ezeknek a folyamatoknak az összessége éppen. Tehát, hogy vannak külső ingerek, amik a világban téged érnek, és vannak belső folyamatok, amik zajlanak benned, anyagcsere, hormonrendszer, immunrendszer, izomrendszer, a zsírszöveted, stb. És ezeknek a viszonyoknak az állapota az, amiben te vagy. Itt muszáj behoznom a stressznek a fogalmát, mert azt hiszem, hogy ezzel küzdünk szerintem a legtöbben és a legdurvábban napjainkban. Mi a kapcsolat, és lehet, hogy ez volt a válasz, de mégis ebből az irányból is megvilágítva, a bolygóideg és a stressz között? Tehát a stressz az egy biológiai válasz. Tehát a stressz az egy biológiai állapot. Tehát te ezt úgy éled meg, a stresszt, mint egy átlagos járókelő, hogy te neked van egy ilyen pszichológiai stressz. Most a pszichológiai stresszről beszéljünk először. Tehát, hogy van azért olyan biológiai stressz, mint például daganat, vagy az, hogy eltöröd a karodat. Tehát minden stresszelheti a testedet, de a mentális stressz, tehát például az, hogy valaki bánt, vagy valaki piszkál, vagy az, hogy egy krízisen mész keresztül, vagy az, hogy csak így a sorsod történik, és kialakul egy ilyen ördögi kör, hogy te mentálisan mondjuk így a stresszbe belekerülsz, az egy biológiai válasz állapotot fog okozni. Tehát a tested az elkezd alkalmazkodni a stresszhez. Na most mi az a stressz? A stressz az veszélyt jelent. A veszélynek az elhúzódó, krónikus, nem jó, tehát beteg állapotát jelenti, zavart állapotát jelenti, mert önmagában, hogyha te egy veszélyhez reagálsz, az egészséges. Tehát jön a kartfogó tigris, ez egy gyakori példa, és az, hogy te odaugorjál, megfogjad azt a lándzsát, beledöfjed, megvédjed a családodat. Az a túlélésednek abszolút. a kulcsa. És akkor ilyenkor kitágul a pupillád, izzadás, remegés, izomfeszülés, esetleg hasmenés, egy alertness, tehát egy ilyen éberség, egy ilyen feszültség jelentkezik, aminek akkor és ott oka van, és célja van. De hogyha túl nagy a megterhelés az élőlénynek, például mondjuk egy háborúban vesz részt, vagy meghal egy szerette, vagy krízist él át, stb. Például ugye a PTSD, tehát ez a posztraumás stressz szindróma, ugye ennek is a betegsége, akkor az adott élőlény ebben a biológiai válaszban bele tud ragadni. És erre az új rendszerre, erre az új állapotra rááll a teste, ami jelenti az agyat is, meg jelenti a testedet. Az, hogy rááll a teste, az azt jelenti, hogy elkezd akklimatizálódni a működése? Pontosan, tehát hogy a receptoroknak is az érzékenysége, sűrűsége úgy fog változni, megváltozik a kortizol válasz, az adrenalinnak a hatása, termelése. És ugye a bolygóidegnek lenne az a feladata, hogy a flight or fight, tehát ez a küzdj vagy fuss el, emellett van egy másik program, ez a rest and digest. Nyugodj meg, és emészszél. Ez mind kb. Két állapot a testnek? Két állapot, és ez a két állapot ez egyszerre jelen van. Tehát ez nem úgy néz ki, mint egy villanykapcsoló, hogy vagy a mellékvesekérek, HP, a tengely, adrenalin, tehát a flight or fight-ba vagy a vágósz ideg által közvetített rest and digest, tehát emészszél és nyugodjál meg be vagy. Tehát ez nem egy ilyen villanykapcsoló, hanem ez a két állapot, ez folyamatosan van,
és a tónusa határozza meg, hogy te éppen hogy érzed magad. És hogyha valamelyikben tartósan benne ragadsz, akkor nyilván akkor ez nem egy egyensúlyi állapot. Tehát valamennyi flight, nem a flight or fight, hanem valamennyi, ezt úgy nevezzük, hogy szimpatikus hatás. A szimpatikus az azt jelenti, hogy egy kicsit emelkedik a vérnyomásod, egy kicsit jobban odafigyelsz, egy kicsit még egy vizsgán, vagy egy beszédhelyzetben egy picit ez a szimpatikus idegrendszer, ami hogyha eltolódik, akkor feszültséghez, szorongáshoz tud vezetni. És a másik pedig ez a rest and digest, ami meg szintén nem feltétlenül szerencsés, hogyha végig abban van az élőlény, mert az se szolgálja a sikeres megküzdését a világnak. Tehát azt kell megértenünk, hogy ennek kell egyensúlyban lennie. Igen, hát és az a szerencsés, hogyha egyensúlyban van. Igen. És ennek az egyensúlyáért felel a bolygóideg? A bolygóideg az a Rest and Digest programban a legfontosabb idegi pálya, és a Flight or Fight-ban pedig inkább másfajta pályák, például ez a HPA tengely, tehát ez a hipofizis hipotalamus mellékvesekéreg, ami kortizol nevű hormonnak is a termelésében szerepet játszik, illetve az adrenalin, meg különböző hormonok, amik arra készítenek föl téged, hogy megküzdjél a veszéllyel. Ezt nem a bolygóideg csinálja. A bolygóideg az próbálná a féket nyomni, és van olyan rendszer, ami meg a gázpedált nyomja, és ez a kettő, ez így egy picit egyszerre van nyomva, és ezzel játszik a test, és próbál téged hozzá alkalmazkodtatni, vagy nem tudom, hozzá adaptálni a környezetedhez. Tehát az agy az folyamatosan monitorozza, hogy van-e veszély, vagy te biztonságban vagy-e. Ez az alap. Ezt muszáj, hogy az élőlény ezt tudja. Enélkül nem tud élni. Tehát ezek a magasabb dolgok, hogy szerelem, hangverseny, kulturális élmény, családi élmény, természetben egy jó este, tehát azok, amik miatt így emberként, nem tudom, tartalmas vagy gazdag életet élsz, ezek olyan alapvető dolgokra épülnek rá, hogy eldöntse az idegrendszered, hogy te veszélyben vagy biztonságban vagy. És hogyha te azt érzed, hogy te biztonságban vagy, most a mentális oldalát nézve, akkor ez a bolygóideg nevű páros ideg képes ezt közvetíteni a tested felé. Hogy nyugalomban, hogy most tudsz emészteni, hogy most el tudsz lazulni, és akkor segít ellazítani az izmaidat, segíti a bélmotilitást, segíti a szerveidet, hogy ebben a rest and digestben legyél. És ami egy nagyon fontos külön dolog, azt szerintem érdemes itt megemlíteni, hogy amire a Tracyék rájöttek Amerikában, és ami az egyik legnagyobb felfedezésük volt, és ami miatt nekem különösen izgalmas ez a bolygóideg, hogy ők rájöttek arra, hogy a bolygóideg az nem csak ezt a rest and digest állapotot tudja képviselni, hanem gyulladás csökkentő hatása is van. Mielőtt, igen, mert az egy külön téma, és abban szeretnék egy kicsit mélyebben belemenni, viszont még egy kicsit vissza a stresszhez, csak hogy ezt megértsük, mert szerintem eléggé sokan tapasztaljuk azt, hogy próbálunk pihenni, próbálunk kikapcsolni, próbálunk ennek több időt szentelni, de mégsem tudunk megnyugodni. És amit én eddig erről tudok, az legalábbis magamnak én ezt így fordítottam, hogy ilyen folyamatos készenléti állapot van a rengeteg típusú stressztől, és ott most beszélünk az információs stresszről, ami a social médián áramlik, beszélhetünk akár a ultrafeldolgozott élelmiszerek, tehát azt, amit tápanyagként beviszünk, és a többi, az a rengeteg kvázi méreganyag, ami ér bennünket. Kulturálisan, meg hírek, meg politika, tehát azt hiszem, hogy tudunk válogatni bőven a stresszforrásokból, és hogy én speciál azt érzem magamon, hogy egyszerűen sokkal több ideig tart az, hogy így tényleg így meg tudjak nyugodni. Abszolút, és ezek körök, ez nagyon fontos. Tehát, hogyha elindul benned egy stressz, kapásból az alvásod elkezd rosszabb lenni egy idő után. Miért? Mert hogyha te veszélybe vagy, akkor nem szeretné a tested, hogy te aludjál. Tehát, hogyha jön a kartfogú tigris, te leszúrtad, megsütötted, utána a gyerekkel elmentél focizni, mint ősember, akkor az tök jó. De hogyha az a kartfogú tigris ott van a házad előtt évekig, és csak így néha besziszeg, akkor te nem fogsz tudni lefeküdni, aludni nyugodtan, hogy oké, most itt az idő, végre ki tudom magam pihenni, mert bolygóideged is, meg az idegrendszered azt fog érezni, hogy
kicsit még azért legyél egy alertnessben, tehát legyél egy ilyen éberségben, mert itt veszély ólálkodik. És ha veszély van, az alvásod elromlik. A bolygó idegednek az aktivitása le fog csökkenni. És ezt meg fogja szokni, ezt az állapotot. A mellékvese kérgetben tehát a kortizol termelés, meg az adrenalin termelés, ez meg fog változni, és ezekre a hormonokra az érzékenység a szerveiden meg fog változni. Tehát az adrenalinra, meg a kortizolra és az érzékenység. Tehát maga az egész rendszer, tehát a májad, a szíved, a veséd, a tüdőd, a központi idegrendszered, a bőröd, a petefészked, tehát az egész tested az előbb-utóbb ebbe az új rendszerben bele fog sajnos süppedni. És átáll egy másik rendszer állapotba. És nagyon gyakran van, hogy néha az előző rendszernek az állapota, oda már gyakran vissza se lehet térni. Vagy van ilyen is. Tehát, hogy átáll ez olyan, mint egy, hadd mondjam, nagyon jó hasonlatot, hogy mint egy landscape, tehát mint egy táj, hogy maga a táj így átrendeződik. Tehát a hegyek egy picit ott lesznek, a fák egy picit ott lesznek, a folyó egy picit máshol lesz. Tehát a tájkép átrendeződik. Tehát itt igazából már az orvoslásban is egy idő után majd nem lehet arról beszélni, hogy van egy tölgyfa, és akkor az rossz helyen áll, és azt átrakom, hanem a tájat kéne jobban megérteni, és azt egy picit átrendezni. A bolygóideg azért nagyon fontos, mert ő a tájnak majdnem minden elemével kapcsolatot létesít oda-vissza. Nehéz értelmezni a mindennapok szintjén, de ebbe is bele fogunk menni, hogy mit jelent ez a tájátrendezés, mert ez a az nap alvásod, hogy... Például az alvás, de szerintem ha leegyszerűsítjük csak az alvásra, szerintem a legtöbben azt érezzük, hogy az alvás az már egy dolog, a minden pillanatban Abszolút. az a fajta feszültebb jelenlét, az, hogy nem tudunk kikapcsolni, hogy nem tudjuk, hogy hova kell már odafigyelnünk, hogy minden feladatunkat elvégezzünk, és mindent befogadjunk, ami a világban történik, és ez olyan, mint tényleg egy más állapot, egy más jelenlét, amiben vagyunk. Igen, és az is nagyon fontos, hogy akkor ne csak az alvásra, amit generálisan, hogy a stressz az egyszerre egy anyagcsere állapot és egy anyagcsere döntés, mert úgy dönt a tested, hogy az erőforrásokat a félelemre és a megküzdésre fogja átcsoportosítani. Tehát az olyan luxusokra, mint hogy például a bélfalnak a integritása, meg hogy a mikrobiomod jól legyen, meg az, hogy a petefészked jól legyen, az ilyen luxusokra nem lesz energia. Mert az energiát azt a félelemre és a megküzdésre fogja felhasználni. Tehát ez egy nagyon energiaigényes állapot. Az, hogy te, mert ezen múlik az életed, hogy te most, de akár mondjuk egy Facebook, Twitter, érted, hogy van egy olyan szociális igényed is, ugye, már az ősember óta, hogy te biztonságban érezd magad, mert hogyha te nem tudod, hogy mi van a Józsival, meg a Pistivel, meg a Margitkával, meg a Juliskával, komolyan, hogyha te nem tudod, hogy mi van a szomszédjaiddal, hát akkor lehet, hogy téged ott hagynak, mikor vándorlás van, vagy mit tudom én, nem tudod, hogy hol vannak a legmenőbb mamutok, hol kell vadászni, tehát érted, akkor te meg fogsz halni, de az utódaid is meg fognak halni. Tehát akkor te akkor buktad ezt a sztorit, hogyha te szociálisan például nem kapcsolod. Tehát, hogy csak tehát, hogy van egy ilyen, van a félelemnek egy ilyen nagyon nagy energetikai, tehát egy anyagcsere zavara, és a másik, hogy ezzel együtt ez egy gyulladásos zavar is. Tehát a stressz az egy anyagcsere betegség és egy gyulladásos betegség. Ezért érzed azt, bocs, az életedben, hogy valami nem stimmel, mert be vagy gyulladva, szó szerint. Na és akkor mivel ezt a gyulladás témát, ezt nem tudom későbbre tolni, ezt látom, hogy ezt nem engeded el. Ugye ez az egyik új felismerés ebben a könyvben, amit elolvastunk. Kezdjük onnan, hogy mit jelent az, hogy gyulladás? Igen, tehát korábban a gyulladást azt úgy képzeltük el, hogy jön valamilyen betolakodó, tehát jön egy patogén, tehát jön egy vírusgomba, baktérium, ami nem illik oda. Tehát nem a bélflórádnak a normál része, nem szolgálja a te egészségedet, ez valamiért így alakult ki az evolúcióban, tehát jön egy betolakodó, vagy van egy saját sejt, sajnos, például egy pajzsmirigy, ugye azok az autoimmunzavarok, és a gyulladást azt úgy képzeltük el, hogy azért, hogy megőrizze a testnek a homeosztázisát, tehát az egyensúlyi állapotát, az egészségét idézőjelbe, ezek az ilyen szemek, ezek segítenek koordinálva a többi szervvel, hogy megküzdjél ezekkel a betolakodókkal, és mondjuk te egy hét alatt leküzdjél mondjuk egy ilyen tüdőgyulladást. És többfajta gyulladás van, de nagyjából így ezeket gondoltuk gyulladásnak. Ami egy nagyon fontos megfigyelése volt az orvoslásnak az utóbbi években, vagy ami így nekünk nagyon szimpatikus volt, meg fontos, hogy vannak olyan gyulladások, amiket te gyakran nem is észlelsz évekig, mert krónikusak,
alattomosak, és alacsony az intenzitásuk. És ez azért nagyon fontos, mert a gyulladás az nem csak egy immunológiai dolog, hanem az is egy energetikai és egy anyagcsere betegség is. Ez egy nagyon fontos dolog, hogy a gyulladás az egy anyagcsere betegség. És a legtöbb anyagcsere betegség az meg gyulladás. Ebben most nincs időnk, hogy ezt kifejtsük, de ez egy óriási paradigmaváltás. Tehát hogy neked van egy gyulladásod, az egy anyagcsere döntés. Mert mit csinálnak a sejtek? Azt mondják, hogy most megvágom az ujjam, és ott lesz egy gyulladás. És azt mondják a sejtek, hogy gyerekek, hozzunk ide immunsejteket, gyógyítsuk be a Péternek a kezét, csináljunk ott gennyet, szedjük össze a kis barátainkat, gyulladjunk be. És az, hogy egy gyulladásos sejt, az nyugiba legyen, tehát egy rendőr vagy egy tűzoltó az otthon legyen az állomásán nyugiba, vagy beüljön a kocsiba, és oda menjen, ahol balhé van, az a döntés, az egy anyagcsere döntés. Mert azt mondja az a sejt, hogy én most ezt a kis kaját, amit ettem, tehát egy rendőr mondjuk így eszegeti a, nem tudom, töltött káposztát a rendőrállomáson, és azt mondja, hogy ezt, amit most én megettem, én ezt arra fogom fordítani, hogy begyulladjak, vagy arra fogom fordítani, hogy aludjak. Ez egy anyagcsere döntés. Tehát az, hogy van egy kis pénzem, és hogy én ezt mire költöm. És hogy az energia is egy olyan dolog, amit így allokálnak a sejtek. Bocs, hogy... Nem, abszolút, csak ugye a stressz, ez olyan hatással van a szervezetünkben ezekre a döntésekre, hogy az energiát oda kezdi, és a gyulladás felé fog eltolni. Hol kell elképzelni? Tehát ez hogy anyagcsere, akkor ez hol történik? Ez a sejtek szintjén történik, meg a szervek szintjén is, de ugye mi két veszőparipánk van. Az egyik, hogy a sejteket nézzük, a másik, hogy a rendszereket. És ugye most ugye gyakran egyiket se, hanem a szervet nézzük. Tehát, hogy van egy máj, és akkor van egy elzsírosodott máj, vagy van egy, nem tudom, daganatos pajzsmirigy. És azt kezdjük el kezelni, és azt az adott szervet kezdjük el nézni, és arra, mit tudom, van egy ekcémád a kezeden, fogok egy kenőcsöt, és rákenem. Miközben az egy rendszernek az állapotának az egyik kicsúcsosodása valahol. Abszolút erre ráerősít, most volt egy adásom ilyen gasztroenterológiai betegségekről egy pár hete, és ott pont ezt beszéltük, hogy akár lehet egy ekcéma a tünete annak, hogy neked a beledbe van gyulladva. De hogy akkor te azt mondod, hogy generálisan nekünk mindannyiunknak kell foglalkozni, főként a stressz hatások miatt, azzal, hogy ez a gyulladásos döntési, hogy mondjam, eltolódás, ez valószínűleg akkor is jelen van a szervezetünkben, hogyha erről nekünk lövésünk nincs, igen, vagy nincsen semmi tünetünk? Igen, és ami a nagyon fontos a bolygóideggel kapcsolatban, és egy nagyon, szerintem egy fontos, nagyon alapvető dolog tisztázni, hogy ez azt jelenti, hogy ez igaz, mert most már adatok is vannak rá, hogy az idegrendszerednek az állapota képes befolyásolni a testednek az anyagcsere és gyulladásos állapotait, és a testednek a gyulladásos és anyagcsere állapotai képesek befolyásolni a mentális állapotodat. Tehát ez a gyakorlatban azt jelenti, hogy én mentálisan rottyon vagyok, már elnézést ezért a kifejezésért, de az el tud indítani, és ez gyakorlatilag ez tudományosan igazolja azt, amiről azért évek óta beszélünk, nem tudományos alapokon, hogy a testünk és az agyunk, vagy a tudatunk, mentális állapotunk, igen. Az gyakorlatilag nagyon szoros kölcsönhatásban van. Tehát az egy dolog, csak különböző arcai, meg különböző feladatai vannak. Tehát más a feladata a májamnak, más a feladata a hüvelykujjamnak, más a feladata a szememnek. Tehát a bolygóideg az gyakorlatilag ennek a rendszernek az összekötése. Az autópálya. Tehát az autópálya, ami összeköti, és hatása van ezekre, és információt is visz föl. Tehát ez oda-vissza. Tehát ő tolmácsol is. Tehát a bolygóideg az ugye az agytörzsetben vannak a magvai. Tehát az agynak a többi lebenye, ami mondjuk gondolkodás, észlelés, érzelmek, tervezés, stb. Ezekkel az agyterületekkel, emlékek, ezekkel is kapcsolódik. És a bolygóideg ott van, és azt mondja, hogy mit érez most a Péter? Péternek most eszébe jutott egy rossz emlék, vagy a Péter látott valamit az utcán, hogy van valami baj. És akkor a bolygóideg ezt akkor azt mondja, hogy értem a jelet, srácok, tehát a többi agy szövetnek azt mondja, hogy értem, akkor most a Péter az veszélyben van, értem az üzenetet, akkor ezt leviszem a gyomorba, a bélbe, a májba, a különböző zsigereibe a Péternek, hogy a szervek is tudják azt, hogy baj van. És fordítva, és ez nagyon fontos, hogyha iszol egy kávét, van olyan ember, aki érzékeny erre, és iszol egy kávét, semmi baja nincsen az embernek mentálisan.
De hogy csak nem minden ember, csak most képzelj egy ilyen embert, hogy issza a kávét, és nekem van egy csomó ilyen betegem, hogy semmi baja nem volt, és issza a kávét, és egyszer csak pánikrohama lesz. És a pánikrohamban azt érzi, hogy meg fog halni, meg fog őrülni, eszébe jut az összes rossz emléke, és azt hiszi, hogy vége van a világnak. Miközben csak kávét ivott. Ez a fordítottja az előbbi példának. Megissza a kávét, picit ettől emelkedik a pulzusa, aminek neked nem kéne, hogy tudatosuljon, de a bolygóideg ezt érzi, és azt viszi fel az agyba, hogy gyerekek, baj van, mert ver a szíve a Péternek, és az agynak a többi része az meg erre kapcsol egy olyat, hogy pánikroham. Szóval ez oda-vissza zajlik. Tehát például azt, hogy mondjuk te elhízol, hogy a zsírszövet is ad hormonális jeleket a bolygóidegnek. A májad is ad, a gyomrod is ad, a mikrobiomod is ad, hogy te mit eszel, hogy milyen viszonyok vannak a beleidben, azt non-stop viszi a bolygóideg az agynak. Tehát az, hogy mondjuk te rostokat ettél, neked mondjuk nem tudom milyen jó baktériumaid vannak, vagy inkább a patogén, a rossz baktériumok vannak, vagy nincs olyan diverzitása a bélflórádnak, azt a bolygóideg azt viszi az agyba. Tehát nem lehet úgy balhé Szegeden, hogy arról Budapesten ne tudjanak kb. És vannak helyi önkormányzatok. Nagyon jó, ilyen közéleti hasonlatokkal. Ja, Azért jó, hogy ezt így magyarázod, mert annyit ezt nézzük abszolút, most, hogy így értjük abszolút. be. Tehát az, hogy a testednek a legnagyobb része az automatice működik. Autonóm idegrendszer vezérli a beleidet, tehát a beleid nem fogják megkérdezni, hogy most székrekedésem legyen, vagy hasmenésem, vagy most nem tudom, izzadjunk, tehát ezek autonóm, vegetatív idegrendszer, autonóm idegrendszer. De a bolygóideg ezt a tudatos, a központi idegrendszert azt összeköti ezekkel a zsigerekkel. És ez egy nagyon fontos dolog, és így tudatosodhatnak benned olyan zsigeri érzések például, aminek nem kéne. Mondasz egy pár példát? Hát például a puffadás, a feszülés, az, hogy feszülnek a belek. De az, hogy én magam is feszült vagyok, az is. Persze, meg az, hogy mi történik a beleidben, de hogy neked ezt nem kéne érezni, vagy az, hogy például dobog a szíved a mellkasadban. Az egy nagyon kellemetlen érzés, a palpitáció. Igen. Ezt neked nem kéne érezni. És ugye ezt a bolygóideged nem is köti az orrodra. Tehát ő ezt csak így mondja, hogy oké, jó a szív, jó a gyomor, jó a máj, jó, oké, minden király, oké. De hogyha viszont valami baj van bennük, akkor azt tudatosítja, vagy ha a tudatban, tehát a mentális állapotodban van valami, ami nem jó, akkor azt meg a zsigerek felé viszi. Tehát oda-vissza. Tehát, és ez a kapcsolat, ez nagyon szoros. És még egyszer nem arról van szó, hogy van az agy, és akkor van a bolygóideg, ami összeköti őket, hanem a bolygóideg az az agy. Tehát a bolygóideg az az agy, ami kijön a koponyából, tehát az agy, az kijön a koponyából, és mint egy háló, így behálózza az egész testedet. És képes befolyásolni a bőröttől kezdve most már láttam olyan cikkeket, hogy még a petefészek, meg még akár a szexuális együttlét, tehát hogy csomó olyan dolog, amiről azt hittük, hogy a bolygóideg nincs benne van. És amire a gyulladás kapcsán kérdeztél, és nem beszéltük meg, hogy konkrétan a bolygóideg képes gyulladás csökkentő hatásra. Ez azt jelenti, hogy ha te rest and digest-be vagy, tehát te nyugiba vagy, például alszol, például normálisan alszol, tehát egy ilyen 7-8 óra mély alvás, nem vagy stresszben, és mondjuk a tested egy ilyen jó állapotban van, és a bolygóidegednek jó az aktivitása, akkor képes arra, hogy hormonális úton a gyulladásos sejteknek azt mondja, hogy nyugi van, menjetek haza az állomásra, kedves rendőrök, tűzoltók, mentősök, menjetek haza, aludjatok szépen, nincsen semmi baj. De hogyha ezt nem tudja mondani, akkor a gyulladás elkezd fokozódni. Nem az egyetlen mediátora a gyulladásnak, meg az anyagcserének a bolygóideg. Ez csak egy, de nagyon fontos. Az egyik talán legfontosabb. Csak egy ilyen gyakorlati példát nézzünk meg, kérlek, mondjuk, amíg visszakanyarodva vele az ekcémára, amit mondtam. Valakinek még van egy ekcémája. Amit elmondasz, az alapján ez azt jelenti, hogy az ő szervezetében már van valamilyen gyulladásos folyamat. Tegyük fel, hogy egy elképesztően stresszes életet él, és nem foglalkozik ezzel. Mi lehet ennek a következménye, és amúgy mi lenne erre a megoldás? Abszolút. Na most azért, tehát ennek sok oka van annak, hogy például mondjuk ekcémád van. Igen, most tényleg egy példát tehát, hogy én láttam már bizonyítékot arra, hogy például bélflóra eltérések befolyásolhatják, nem az, hogy teljesen okozzák, hanem befolyásolhatják, de láttam olyat is, hogy mondjuk milyen az egész szervezetnek az anyagcsere vagy gyulladásos állapota, hogy az is befolyásolhatta, meg nagyon sok minden, az alvás is, meg és a többi. De körülbelül ez azt jelenti, hogyha van egy eltolódás, van egy gyulladásos eltolódás a testben,
akkor nagyon sok szerv az nem tud megfelelő energiához jutni. Mondok egy példát. Például van egy ilyen példa, hogy stresszben, tehát erről van tudományos adat, hogy mérték, hogy pszichológiai stresszben például a nőknek fölborul a hüvelyflórája. És hogy miért? Most mi köze lehet hozzá? És az, hogy pszichológiai stresszben van egy olyan energiaforrás, hogy glikogén, és ezt a glikogént a test elhasználja, hogy az immunsejteket etesse, és a hüvelyben nem marad, szó szerint nem marad kaja arra, hogy az ott élő mikróbákat etesse. És azt mondja a test, hogy allokálom az energiát, ne haragudjatok, srácok, nem tudunk most mindenre energiát, mert most én úgy döntök, hogy az, hogy megküzdjünk a kartfogú tigrissel, ez fontosabb, mint hogy a hüvelyflórámnak milyen az egészsége, vagy a bőrömnek milyen az egészsége, vagy, mert nincs egyszerűen energia. Tehát az élőlények... Nincs energia arra. Így van, nincs mindenre energia. Na most az élet, tehát maga az élet, az azt jelenti, hogy energiaallokáció. Ezt jelenti. Tehát, hogy amíg él az az élet. Tehát az az élet. Kösz, hogy elmondtad, hogy ez az élet. Ez az élet értelme. Most akkor elmondom, hogy mi az élet értelme. Elmondtad a podcastban, hogy megfejtettük az élet értelme. Mert az élet értelme az tényleg az, hogy bármilyen élőlény van, az egy véges erőforrásokba oda van dobva, amíg él, és energiát allokál. És ez van. És ez tök mindegy, hogy ez egy baktérium gomba, vagy egy kata, vagy egy tölgyfa. Tehát ezek energiát allokálnak. Tehát az, hogy most én, mit tudom én, rügyekbe boruljon egy fa, vagy nem tudom, az is persze a felszínen hormonálisnak tűnik, mert nem tudom, de amúgy az egy energiaallokációs döntés. Tehát, hogy az ekcémára visszatérve, hogy sok oka lehet, de valószínűleg az egyik az, hogy a testben van egy rendszer szintű probléma, és ennek a tünete valószínűbb az ekcéma. És ezt azért mondom, én vagyok bőrgyógyász, tehát nem akarok okoskodni, tehát ezt jobban tudja egy bőrgyógyász nyilván, de ez azért jó példa, mert nekem, tehát véletlenül már botlottam bele olyan betegembe, akit tök más miatt kezeltünk, és például az ekcémája is így gyógyult, vagy a haja, vagy a bőre, vagy ilyesmi. És nem azt mondom, hogy ez mindenkinek, csak hogy láttam ilyet, és akkor elkezdtem ezen gondolkodni, basszus, hát én nem is kentem semmit arra az ekcémára. Érted? És mégiscsak jobb. Vagy az, hogy nem tudom, az alvása jobb lett, és akkor nem tudom, jobb lett a nőgyógyászati hormonainak. Tehát, hogy ezeket a rendszerek, tehát most már majd egy idő után el kéne oda jutni, hogy rendszerben látjuk az embert, mint élőlény, és ezt a rendszert próbáljuk gyógyítani. És hogy csak egy hétköznapi dologgal éljek, hogy ez azt is jelenti, hogy te a mentális egészségeddel valamit csinálsz, tehát pszichoterápia, jóga, meditáció, letépkeded a plakátokat, nem tudom, beszélgetsz a barátaiddal, nem Facebookon, hanem leülsz, hogy még akkor is, hogyha nehéz érzéseid vannak, meghallgatlak, mert kíváncsi vagyok, mi van veled, vagy én is elmondom, vagy kimegyek a természetbe, vagy a kutyámmal, vagy bármi, tehát, vagy pszichiátriai gyógyszert szedsz, vagy tehát bármi, ami a központi idegrendszerre hat, az befolyásolni fogja a testedet, és ez egy nagyon fontos dolog, ez az egyik, és a másik, hogy a biológiádon, a testeden keresztül lehet, hogy be lehet avatkozni a mentális egészségedbe. Mert az, hogy te hogy érzed magad, az azt tükrözi, jó részt, nem teljesen, de főleg azt tükrözi, hogy a tested hogy van. Tehát a testednek milyen az állapota, ezt a bolygóideg begyűjti ezt az infót, és az agyad meg jó részt ebből alakítja ki, hogy hát, azt én jól vagyok igazából. Hát tök jó. Hát én tök jó vagyok. Érted? Tehát, hogy... Abszolút értem, és azon gondolkodtam, hogy nagyon sok ismerősömnél látom az elmúlt időszakban ezt, hogy, és ez bőven a közéleti stressz még fokozta ezt, hogy egy ilyen feszültebb alapállapotban vannak, mint eddig valaha, és sokat beszélgetünk is róla, hogy az egyikük nem tud aludni, a másikojuknak csak nem tudom, milyen jövőt érintő, alapvető vagy egzisztenciális kérdései vannak, és hogy ez a általánosan érzékelhető, szerintem nagyon sokunknál ez a felfokozott, Abszolút. hát én nem tudom jól megfogalmazni, ez egy idegállapot, ez egy ideghormon, immun. Tehát, hogy igen. Ideghormon, immun, abszolút. És hogy nekem azért tetszett elképesztően ez a könyv, mert meg ez az egész bolygóideg téma, mert egy kicsit érthetőbb rendszerbe rakja azt, ami szintén ömlik ránk, hogy sétáljunk, meg mozogjunk, meg érted, tehát ezt csináljuk, azt csináljuk, de hogy alapvetően nem köti össze ezt semmi, hogy tulajdonképpen
tényleg minek mi a hatása, és hogy mit Mi az döntsek, alapja, mi hogy az mi az alapja. És amit én megértettem ebből nagyon laikusként, az az, hogy nem azért kell nekem elmennem egy légzésterápiára, vagy egy leülni jogázni, mert ez volt a 17. TikTok tartalom, amit aznap megnéztem, hanem hogy mélyebben megérkezzem, hogy az a fajta idegrendszeri nyugalom, amit totál elvesztettünk, annak a visszaépítésének ezek az eszközei, és hogy a nap végén ezeket a döntéseket szinte előbb kell hoznunk mindennél, mert ez fogja meg. És most ezt azért mondtam el csak így, mert ez így jött le nekem, és tehát erre mi a te válaszod, hogy tényleg egyre többen vagyunk-e ilyen állapotban, mint amit elmondtam, és hogy ez a bolygóideg, ez miben tud nekünk segíteni? Tehát, hogyha úgy képzeled el, hogy van egy külső veszélyforrás, tehát mondjuk kulturálisan, vagy politikailag, vagy emberileg nyomasztanak, tehát mondjuk fogva tartanak, tegyük fel. De mentálisan is fogva lehet tartani valakit, hát ahogy a mellékelt ábra mutatja. évtizedben. Tehát, hogyha vagy egy bántalmazó, mert azt is úgy is szoktak hivatkozni erre a rendszer, hogy én bántalmazott gyerekek voltunk 16 évig, meg stb., de ez messzire vezet. De sokfajta bántalmazás van. Tehát van bántalmazó házasság is, bántalmazó munkakapcsolat, politikai közösség, meg maffia, meg sok minden van, ami bánthat téged, de az is mondjuk, hogy a munkahelyeden mondjuk a kollégád nyomaszt, vagy akár az is, hogy mondjuk kaptál egy olyan diagnózist, hogy mit tudom én, 3 évig egy orvoshoz jársz súlyos diagnózisok miatt, stb. Tehát az életben történnek nehéz dolgok. Akkor ez nem fogja megengedni a bolygóidegednek, hogy működjön. Tehát az azt fogja mondani, akár évekig, hogy bolygóideg, te most egy picit, te most hátrébb vagy szorítva, mert a flight or fight-ot inkább azt kéne nyomni. Mert nem engedheti meg magának az és élőlény. oda megy az energia. Hát persze, és a bolygóideg, tehát minden, ami benned van, az téged szeret, és az érted van. Tehát a bolygóideg, az szomorúan, de azt fogja mondani, hogy Péter, akkor most nem tudunk ellazulni, mert most bajba vagy. Tehát, hogy most bajba vagy. Én próbálnék neked segíteni, én próbálnám csökkenteni a gyulladást, meg én próbálnám, hogy hátradőljél, meg lazítsál, meg nem tudom. De veszélybe vagyunk. És akkor mi történik? Elindul ez, hogy workaholizmus, mit tudom én, alkoholizmus, mit tudom én. Tehát mindenki keres valamit, meg copingolni kell, meg kell küzdeni. És az sajnos fontosabb. Mert most, hogyha most tényleg megint elképzeled az ősembert, hát az ősember hiába mondaná azt az asszonynak, vagy a haverjainak, hogy látom, hogy jön a kartfogó tigris, de most kiülök napozni egy picit gyerekek, mert olvastam az újságban, hogy most ezt mondták, hogy a bolygóidegemmel foly, és akkor megeszi a kartfogó tigris, és akkor olyan feleség, hogy sokra menti a bolygóidegeddel, Pisti Bakker, mert megevett a tigrisbe. Tehát, hogy az a baj, hogy fontosabb, hogy túléljél. Tehát, hogy a Maslow piramisban az van az alján. Ez sajnos a nehézség ebben. De hát ugye a nehézségeket le kéne küzdeni, csak sokszor olyan nehézségeket kapsz, ami elhúzódik, meg aránytalan. Tehát ez aránytalan szerintem, amit már kapunk lassan komolyan. És az, hogy a bolygóidegünk, a stresszünk meg miatt, a készenléti állapot miatt háttérben van szorítva, ez az egyik oka annak, hogy rengeteg autoimmun, idegrendszeri, pszichiátriai betegség van. Abszolút, az egyik oka igen, mert hogy a bolygóideg, ugye, mint mondtuk, gyulladás csökkentő hatása van, és ami ebben tehát ami a szakmai munkájában nekem most nagyon megtetszett ennek az idegsebésznek, a Kevin Tracynek, hogy az első beteg, akit meggyógyítottak, ugye ők bolygóideg stimulátorokat helyeznek be a nyakbőre alá. Fontos hangsúlyozni, hogy ez a radikálisabb, de ez is csak akkora, mint egy aspirin, tehát hogy nem egy ilyen súlyos dologról van szó. De ezt effektíve ezt fölnyitják a nyakbőrödet, és ugye a bolygóidegnek van itt egy lefutása, és itt a kulcscsontot környékén itt egy picit fölnyitják, és konkrétan az idegre rárakják. Ugye az nagyon érdekes a bolygóidegben, hogy mint minden ilyen nagyobb idegi struktúra, elektromos árammal, meg hormonokkal is tud kommunikálni. És ugye ebben a stimulátorban az érdekes, hogy elektromosan stimulálod a bolygóideget, de a gyulladás csökkentő hatását a hormonaival csinálja, például az acetilkolinnal. Tehát elektromos árammal ingerled, mesterségesen, és az acetilkolin felszabadulással az immunsejteknek azt mondja, hogy ácsi nyugi. És az volt nagyon érdekes nekem, hogy az első beteg, akit meggyógyítottak, az egy nagyon súlyos reumatoid artritises ember volt. És ugye ott dobták el a kulcsot a Kevin Tracyek, hogy bakker, hát a bolygóideget ingereltük, ugye azt hittük, hogy a légzésed majd megváltozik, meg a klasszikus bolygóideg reflexek, és a reumatoid artritis meggyógyult, ami egy autoimmun gyulladás. És azt a gyulladást megfogta a bolygóideg.
Aztán. Nagyon durva, igen. Tehát ez benne az egyik, és ugye depresszióban és epilepsziában is most már vannak adatainkról, amik nagyon biztatóak, úgyhogy ezért Ezek is gyulladásos hátterű dolgok? tehát a betegségek, most hogyha engem kérdezett, tehát én nem tudom mindenre a másik, az, hogy én hogy képzelem el a betegségeket, most meg, hogy nyilván, hogy tudományos konszenzusok hogy állnak, de van egy olyan része így az orvoslásnak, ugye a immunometabolikus megközelítés, ami úgy kezel nagyon sok betegséget, és én is ilyen vagyok, hogy a mentális zavarokat is, tehát depresszió, szorongás, stb., meg a testi zavarokat, tehát elhízás, cukorbetegségek, céma, stb., hogy a betegségeket azt immunometabolikus, tudom, hogy elsőre nem hangzik szépen, immunometabolikus betegségekként értelmezzük, ami azt jelenti, hogy egyszerre energetikai és gyulladásos zavarok. Tehát a depressziónak is van energetikai komponense, hogy arra allokálom az energiát, meg sajnos beragadnak ilyen energiaösvények, hogy meg ADHD-ban is például erre már van bizonyíték, hogy például nem tudja úgy a cukrot úgy hatékonyan hasznosítani bizonyos ADHD-s emberekbe a homloklebeny, és akkor nem jut energiához, tehát akkor ez egy energetikai betegség, mint a cukorbetegség. Tehát ezzel azt mondod, hogy akár az ADHD jellegű betegségeken is tud segíteni? Hát a bolygóidegen ott mondjuk egy másfajta energetikai beavatkozást csinálnánk, tehát ott például, amiről beszéltünk, a ketogénterápia, igen. tehát az egy másik téma, de például a bolygóideg az egy nagyon ígéretes dolog abban, hogy mentális állapotokat hogy lehet befolyásolni, és például, hogyha már itt tartunk, hogy ADHD, meg autizmus spektrum, meg neurodivergenciák, ott is például azt látjuk, hogy valamiért jóval nagyobb az aránya az elhízásnak is, de az irritábilis bélszindrómának is. Tehát például autizmusban 3-szor nagyobb. 3-szor. Tehát például autista gyerekekben mondjuk ilyen 5-6-8% az IBS, a nem autista gyerekekben, és az autista gyerekekben 33% körül. Ez extrém. És ez nyilván, tehát ezt nem lehet arra visszavezetni, hogy mit tudom én, az autistákat valamiért az anyukájuk rosszul eteti, vagy ilyet. Tehát ez nem ilyen egyszerű. És akkor ebben a kutatásban az egyik fontos téma lesz majd a bolygóideg, meg mi is most ezt a kutatásainkba bevettük, hogy tudjuk-e a mentális állapotokat befolyásolni azzal, hogy milyen a periférián a biológia, tehát az, hogy milyen a diéta, vagy az, hogy a bolygóideget stimuláljuk, de nem csak elektromosan, hanem akár azzal, hogy hideg víz, tehát például hideg víz az arcra, a fülcimpára, nyakra, amit beszéltünk meg, a légzés, amit mondtál, nagyon fontos, hogy ahogy belélegzel, akkor így a pulzusod megemelkedik, és a kilégzésednél pedig csökken, és ez a kilégzés, ez például el tud indítani egy olyan reflexet a bolygóidegen, hogy egy picit emeljük az aktivitását. Tehát, hogyha lassan fújod ki a levegőt, akármilyen banálisnak is hangzik, tehát mondjuk ezt azt szokták mondani, hogy kb. Egy 3-4 másodperces belégzés, és egy ilyen 6-8 másodperces kilégzés. Csak hogy a kérdésedre válaszolok, hogy miért is fontos nekünk ez így, ne csak ilyen random dolgok újságokban, meg TikTokban, hogy konkrétan ezekkel a egyszerűnek tűnő biológiai beavatkozásokkal, hogy légzés, jóga, torna, séta, bármi, ezzel konkrétan a bolygóidegedet reflexeken keresztül, biológiai reflexeken keresztül, de automatikusan képes vagy befolyásolni. És akkor ezzel egyrészt a mentális állapotodat is tudod befolyásolni, másrészt a testedben a gyulladást és az anyagcsere állapotokat. Nem azt mondom, hogy csodaszer, mert nyilván a bolygóideg az csak egy dolog a testedben, tehát a bélflóra is fontos, meg a pajzsmirigyed is fontos, meg nyilván a homloklebenyed is, tehát minden fontos benne. De a bolygóideg az képes arra, hogy ezt a tolmácsolást, meg ezt a kapcsolódást ezt megcsinálja, és képesek lehetünk arra, hogy a jó irányba, a rendszert a jó irányba billentsük ki, például vele is, hogy vegyük be a csapatba őt is, mint ilyen terápiás eszköz. Nagyon leegyszerűsítve ebből a készenléti fight-or-flight állapotból kellene tudnunk minél több időt, nem mindet, de minél több időt a restben, a nyugalomban tölteni, és a bolygóideg egy jó ilyen alap ahhoz, hogy megértsük, hogy ennek milyen elemei vannak. Igen, és az, hogy a veszélyeket szerintem meg kéne próbálni valahogy legyőzni, hogy ne húzódjanak el. 16 évek. Igen, de hogy a veszélyekre... Tehát ebben meg az önismeret, például most tehát a pszichoterápia például egy nagyon fontos dolog lehet ebben, hogy például azonosítsd azt, hogy te mentálisan mitől érzed magad veszélybe.
Mitől nem lassan? De hogy persze, meg az, hogy és ami az elején beszéltünk adáson kívül, hogy milyen érdekes, hogy szociális ingerek mennyire képesek a bolygóideg aktivitást befolyásolni. És ez nagyon érdekes, hogy például vannak olyan frekvenciák, képzeld el, hogyha úgy hűmögsz, vagy úgy énekelsz, például vannak ezek a buddhista chantingok, Igen, meg igen. csomó, és hogy már ezt is mérik, meg egy csomó olyan adat van, hogy vannak olyan frekvenciák, hogyha például te közösen emberekkel így énekelsz, vagy imádkozol meghatározott ritmusokra, meg frekvenciákra, meg úgy táncolsz, például az is a bolygóideg aktivitásodat befolyásolja kifejezetten. Maga a hang, nem? A hang is, a ritmus is, a közösség is, az érintés is, tehát hogy ezek a dolgok, mert ezek mind azt okozzák, hogy rest and digest, hogy itt most Béke van és biztonságban. biztonságban. Igen, ez egy vagyok. nagyon fontos A szó. biztonság. Tehát ez az egész sztori, minden, ami történik veled, ez a biztonságérzetet kezdi ki. Képzeld el, hogy az elmúlt időszakban így volt, ezt én elkezdtem így pont részben a könyv hatására, és így elkezdtem így megfigyelni magamban, és hogy például amikor én beszédórán vagyok, és nem tudom, verseket olvasok föl, és utána érzem, hogy így megnyugszom. Vagy tegnap este voltam a barátaimmal egyet vacsorázni, és ezek ilyen apróságok, de hogy erre most már így tudatosan oda lehet figyelni, hogy hol van az, ahol így... Mi az, ami segíti a bolygóidegemet aktívabbá? Igen. Abszolút. És mi történik akkor, hogyha erre így nem figyelünk? És ez a gyulladás, amiről igazából nem is tudunk, hogy a szervezetünkben van, ez úgy elkezd ebben a stressz közegben, pszichés problémákban, mentális terhelésben, környezeti hatásokban úgy eszkalálódni. Igen, de most az a baj, hogyha kialakul egy ilyen rendszer, képzeld el azt, hogy ott a bolygóideg, azt látja, hogy a testben ott van ez a stressz válasz. Szegény viszi ezt a rossz hírt az agynak, az agy meg ugye azt mondja, hogy mentálisan mi is stresszben vagyunk, mert mentálisan is stressz van, szegény bolygóideg ezt akkor viszi a testnek. És akkor ott áll a kettő között, hogy hát kedves test, rossz hírem van, félünk, úgyhogy gyomorsav, elhízás, alvászavar, bocsi. És a test meg azt mondja, hogy hát de nekünk ez nem jó, mert el vagyunk zsírosodva, el vagyunk gyulladva, el vagyunk, ezért már nem bírjuk, mert már elfáradunk, hát akkor viszem ezt a rossz hírt az agynak azt mondja, hogy gyerekek, a test az már nem bírja, mert elég rosszul van. Az agy meg azt mondja, hogy én meg ettől vagyok rosszul, hogy ezt hallgatom, hogy itt ti rosszul vagytok, én is rosszul vagyok. És akkor érted, a központi idegrendszer, meg a szerveid, meg a vérkeringésed, a vérnyomásod, tehát minden, a légzésettől kezdve minden gyakorlatilag azt fogja szolgálni, hogy ez a rossz rendszer, ezt úgy hívjuk az orvoslásban, hogy ördögi kör, hogy ilyen ördögi körök, ez feedback loop csúnya angol szóval, tehát hogy a rendszer feedbackeken alapszik. Ez a jó hír, meg a rossz hír. Tehát jó hír, hogyha te a rendszert elkezded úgy befolyásolni, hogy a jó irányba menjen, jó hír, mert a feedbackeken keresztül mondjuk azt fogja érezni azt fogja érezni a petefészket, tehát ezt tudják egymásról, hogy vannak. Tehát a tüdőd azt fogja érezni, hogy jobb a keringésed, a szíved azt fogja érezni, hogy jobb a vérzsírarányod, ez a bőröd azt fogja érezni, hogy jobb a vitamin ellátottság, tehát hogy ezek ezt érzékelni fogják, és a feedbackek, tehát a feedback az azt jelenti, hogy visszajelzésekkel azt mondják, hogy tényleg ott kisütött a nap, akkor itt is kisüt a nap, ott is egyre világosabb van, akkor itt is. És a feedback loopok elviszik a jó irány felé, ezek a jó spirálok. És ez a rossz hír is, mert ugyanezek a feedback loopok, ezek be tudják vinni a gyulladásba. Tehát egy gyulladás az egyre nagyobb gyulladásokhoz fog vezetni. És egy gyulladáscsökkentés az egyre nagyobb gyulladáscsökkentésekhez fog vezetni. A nem genetikai hátterű daganatok kialakulásában ennek, most bocsánat, csak a gyulladás, mert rögtön ez a következő gondolatom, hogy ez például vezethet oda, hogy a gyulladás egy nap aztán egy daganattá... Figyelj, daganatokkal kapcsolatban én azért vagyok óvatos, én azért nem szoktam, mert ez egy nagyon érzékeny téma, minden érzékeny téma, de a daganatok azok azért, mert daganattal élő emberek azok nagyon kiszolgáltatott betegségcsoport. Igen. És nem akarok ilyen frázisokat puffogtatni, hogy én most itt pszichiáterként, én most itt nem tudom a daganatokhoz mennyire értek, meg mit tudom én. Tehát én nem vagyok onkológus, én nem értek a daganatokhoz. Jövő héten egy patológus pont emiatt, okay, hogy ezt a gyulladás és daganatos kérdést kinyissuk. De csak akkor kérdésfeltevésként akkor mondom a következő podcastnak, mint ötletet, ami nagyon érdekel engem a daganatokkal kapcsolatban az, hogy van, csak mindenjára most nem lesz időm, ez egy rendszer szemléletű adás volt most, ugye a másik szerelmünk ez a sejt szintű dolog. Igen. Tehát, hogy a sejtekben van egy mitokondrium nevű sejtszervecske,
ami az energiát allokálja, mint egy jó háziasszony. Tehát azt mondja, hogy apjuk, ennyi pénzünk van, most nem utazunk Tunéziába, hanem most begyulladunk. Most mi gyulladni fogunk. És akkor azt mondja a sejt, hogy gyulladjunk, jó, akkor DNS-ről írjuk le azokat, hogy mi az, hogy gyulladás. És ott a mitokondria és azt mondja, hogy figyelj, most ne gyulladjunk, hanem most lazuljunk. Jó, van, lazuljunk. És akkor a DNS-ről most nagyon leegyszerűsítve. És az a nagyon érdekes, hogy ugye úgy működik egy sejt, hogy ez az apjuk, ez a sejt, ez a nagy sejt, amiben van a DNS, ez megeszi a cukrot, a glükózt, és azt ő már lebontja, mielőtt a háziasszonynak odaadja, ő ezt lebontja szőlősavvá, meg tejsavvá. És ezt odaadja ennek a mitokondriumnak, hogy akkor te meg süssi a konyhába, amit akarsz, én megyek a dolgomra, és az háziasszony, ez tök aranyos, mert sokkal bonyolultabban, sokkal fifikásabban, sokkal több energiát kinyer abból a kis cukorból. És ez egy szép házasság. A daganatokban, legalábbis a daganatok egy részében az történik, hogy ez a házasság ez megbomlik, és ez a szőlősav és ez a tejsav, ez elkezd felszaporodni, és megáll ez a kapcsolat, és nem adja oda, vagy nem tudja hasznosítani a mitokondrium. Tehát vagy a feleség mondja azt, hogy én ezt nem bírom, vagy ez a rendszer mondja azt, hogy ez nem működik valami miatt. És ezt úgy hívják, hogy Warburg hatás. Ez egy Otto Warburg nevű német biokémikusnak az ötlete volt 20-as években. És nagyon sok daganatban azt látjuk, hogy megszakad ez a mitokondriális légzés, ez a bonyolult sejtműködés, és azt kezdi el csinálni ez a sejt, hogy elkezd csak szaporodni. És azért csinálja ezt, mert hogyha ezt a primitívebb cukorégetést csinálja, és ő hagyja a mitokondriumot, nem viszi haza a feleségének a finom kajákat, hanem így elkezd dízomból zabálni, és elkezd szaporodni. És átáll erre a programra, hogy csak szaporodás és szén alapú vegyületek csinálása. És ő ezt sokkal könnyebben tudja csinálni, hogyha szőlősavat, meg a tejsavat elkezdi magának érzeni. Ezt most csak azért mondom, mert egy nagyon hasonló dolog történik az immunsejtekben. És ez, amit mondtam az adás közepén, hogy a gyulladás ez egy energetikai döntés, hogy az immunsejteknek is egy része úgy működik, hogy azt mondja, hogy most ezt ácsi, most hagyjuk ezt a bonyolult sütögetést, és ők is átállnak erre a Warburg hatást. Ez nagyon érdekes, hogy mert szaporodniuk kell, meg be kell gyulladniuk. És érdekes, hogy nagyon sok daganatban is ez van. Ez nem azt jelenti, hogy ha te az energetikai rendszeredet helyrehozod, akkor biztos, hogy nem leszel rákos. Tehát erre akartam célozni, én nem értek az onkológiát, de nagyon érdekes, hogy a daganatoknak is, legalábbis egy részének van egy ilyen anyagcsere komponense, és pedzegetik ezt, hogy lehet, hogy az is egy anyagcsere betegség részben, sejtszinten. A kérdésem az inkább arra vonatkozott, hogy lehet-e abban felelősségünk, hogyha erre odafigyelünk, akkor tehát a hosszan egészséges élet, amiről ugye most minden csak nem akarok olyat ígérni, hogy akkor még nem leszel rákos. Persze, és ezért is tettem fel úgy a kérdést, én láttam egészségesen élő gyermeket is rákkal, meg láttam egészségtelenül élő embert is, akinek soha nem volt rák. Tehát a Rolling Stones-nál se tudok rákos daganatot, érted? Tehát, hogy nehéz lenne egészségtelenebb életet elképzelni, stresszbe is, mint amit azok éltek 80 évig. Stresszbe, drogba, alkoholba, alvászavarba, tehát hogy van mindenre példa, de egy nagyon érdekes komponens az, hogyha te a gyulladást és az anyagcserét helyre rakod, akár mentálisan próbálod ezt tenni, akár kulturálisan, akár diétával, akár biológiailag, bárhogy, akkor az sejtszinten is, meg rendszer szinten is segíti, hogy ezek a betegségek ne alakuljanak ki, de nem csodát ígérek, hanem hogy afelé billenti a rendszert, hogy gyógyuljon. És hát azért próbálunk mindent megtenni, hogy gyógyítsuk a rendszereket, meg a sejteket. Hogyan tudjuk, tehát ezt a rengeteg mindent, amit elmeséltél, és azt, amiről ez az egész bolygóideg témakör szól, ezt hogyan tudjuk tudatosítani? Mi az, ami fölött hatásunk van? Tehát először is tudatosítani azt érdemes, hogy az tehát az agyam, az nem ül külön a koponyámban, hanem az agyam az ott van a gyomromban, ott van a beleimben, ott van a májamban, az agyam az ott van a testemben is. Tehát, hogyha én fölemelek egy súlyzót, és mondjuk az izmaimmal csinálok valamit, akkor az agyammal is csinálok valamit. Nem távoli üzenetekkel, nem arról van szó, hogy az izom majd valamit fölküld, mert hormonokat is küldenek, persze, kommunikál. De az, hogy konkrétan ezek a dolgok, az, hogy a májad milyen állapotban van, az, hogy te mit tettél, maga a mechanikai inger, ahogy lemegy, hogy iszol egy pohár vizet. Tehát, hogy van egy előadásod, iszol egy pohár vizet, vagy az, hogy lélegzel ki. Vagy az, hogy sportolsz. Hogy ez nem így távolról, szegről, végről, hogy hát majd jó lesz a hangulatom, hogyha nem tudom, ezt meg ezt csinálom, mert mondta valaki valami újságban, vagy nem, hanem konkrétan ez egy biológiai választ
fog adni az agyban, és konkrétan real-time, direktbe tudod befolyásolni az agyadat. Hurré! Tehát ez tök jó. És csomó részéhez nem is kell drága dolgokba gondolkodni. Tehát az, hogy például hideg víz, tehát ezek reflexek. Tehát az, hogy például hideg víz éri az arcodat, vagy a testedet, az reflex-szerűen fogja a bolygóideget javítani. A kilégzés, hogy elnyújtott, ez a reflex, tehát ez a szíveddel, hogy milyen a frekvencia, ezek reflexek. Tehát ezek nem, hogy mondjam, ezek nem olyan kérdések, hogy hát ha bejön, hát ha nem, mert olvastam az újságok hátulján a wellness részbe, hanem ezek konkrétan, ezek valóságos reflexek, amiket meg lehet hackelni. Tehát meg tudod hackelni, hogy érzed magad a biológiádon keresztül. Most nagyon sok ismerősöm az okos óráival elkezdte mérni a HRV szintjét. Ezt még egy kicsit kinyitjuk, Abszolút. hogy ez hogyan kapcsolódik ehhez? Igen, tehát ugye ez a HRV, ez a Heart Rate Variability, ez nagyon fontos, hogy erről beszéljünk, mert egy viszonylag egyszerűen mérhető, nem kell hozzá, tehát ez egy non-invazív, nem kell hozzá vért venni, nem kell hozzá befeküdni kórházba, semmi, ez okos eszközzel lehet mérni, okos órával, okos gyűrűvel, stb. A HRV lehet, hogy máshol más néven van, de az lényeg, hogy ez a szívfrekvencia variabilitás. Hasonlít a pulzushoz, de nem a pulzust méri, hogy mennyi a szívfrekvenciád, hanem azt, hogy a szívfrekvenciád mennyire változékony. Tehát mondjuk, hogyha neked 60-as a pulzusod, az azt jelenti, hogy 60-at ver a szíved egy perc alatt. Tehát 60-as a pulzusod. Akkor ez azt jelenti, hogy minden másodpercben, ugye 60 másodpercből áll egy perc, minden másodpercben ver egyet a szíved. 1, 2, 3, 4, mert 60-as a pulzusod. De ez nem így van a természetben, a valóságban, hanem az egyik ütés az 1,1 másodperckor jön, a másik ütés az 0,9 másodperckor jön, és ezt a változékonyságot méri a HRV, hogy neked mennyire változékony két ilyen ütés közt az eltelt idő. És azt keressük, hogy ez minél magasabb legyen. Jó, hogyha ilyen 60-70-80 inkább, mint 40-30-20. És én elég gyakran, sőt, a leggyakrabban én ezt a 20 körüli álló, sőt, olyat is lettem, hogy 10-16. És ez egy borzasztóan alacsony váguszaktivitás. Tehát ez maga a váguszaktivitás? Ez a váguszaktivitásnak a proxia, ezt úgy hívjuk. Tehát a proxia az azt jelenti, hogy tudsz rá következtetni, de nagyon-nagyon jó proxia. Tehát, hogy nagyon közelít a bolygóideg aktivitás. Ez nyilván a legjobban úgy tudnád mérni, hogyha fölnyitnám egy picit a nyakadat, ráraknék egy elektródát, és akkor tudod, egy EKG-szerű gépen így megnéznénk, hogy csipog rajtad az aktivitás. De nem kell. Elég a HRV. Ez elég megnyugtató, hogy nem nyitod most a nyakam. Elég a HRV, és meg fogod látni ezt is, hogyha méri. Mert én mondjuk az alvás vizsgálatban én nem vagyok annyira, nem győztek még meg ezek az okos eszközök, de nyilván jobb, mint a semmi, de látni fogod azt is, hogy az alvás mintázat is változik a HRV-vel együtt. Tehát az például összefügg, ez nagyon érdekes. Nem, konkrétan azt megmutatja, hogy melyik edzéstípus hogyan alakítja a HRV-det. Volt egy ismerősöm, aki azt mondta, hogy az órám előbb tudta, hogy beteg vagyok, mint én. Mert hogy egyszerűen a HRV szintből nem értette, hogy miért megy le, és aztán lebetegedett. Persze. Tehát, hogy ez mennyire segíthet nekünk adott esetben nézni azt, hogy a bolygóidegünk milyen aktivitási A bolygóideg aktivitásban ez ami a legjobban. Tehát ez, ami hétköznapokban ez. És akkor itt arra kell törekedni, hogyha valami nagyon leviszi, vagy valami túlságosan adott esetben fölviszi, az is már egy rossz jel, vagy ezt hogy kell rossz jel, úgy kell, tehát én inkább azt szoktam javasolni, hogy átlagoljunk. Tehát, hogy nézzük meg egy hetet, meg egy hónapot. Nézzük meg, hogy átlagban milyen. És nézzük meg, hogy ezen hogy tudunk segíteni. Na most nyilván én leggyakrabban, tehát hogy én nem életmódtanácsadó vagyok, hanem én orvos vagyok, de én az orvoslásban használok életmódtanácsokat is, mert tehát az, hogy mondjuk hidegvizes tusás, ezt nem azért mondom, mert nem tudom, egy ilyen poén, hanem azért, mert biológiailag próbálom azt, amit én amúgy gyógyszerrel csinálok, próbálom életmód dolgokat csinálni. És én azt szoktam mondani csak, hogyha kezelek valakit, hogy azért nézzük meg, hogy ez a HRV, ez azért elég alacsony, és csak kezdjük el mérni legalább, hogy legyen infónk. És nem is azért, mert van valami csoda kütyű, ha bár mondom, én ezt a bolygóideg stimulációt, vagy ezen még gondolkodunk eléggé, de hogy lássa maga előtt az ember, hogy igenis nem csak arról van szó, hogy velem itt történnek dolgok, meg el vagyok, meg így végigmegyek valahogy ezen a világon, hanem látom magam előtt mérhetően, hogy én most egy rosszabb állapotban vagyok, ott van, méri ez a kis kütyű,
És hogyha én elkezdek valamit változtatni, akár a diétámon, akár az alváson, akár a gyógyszeren, akár bármin, akkor ez változni fog. Azzal együtt nekem változik a légzésem, változik a bőröm, változik az elhízottságom, változik az alvásom, és közben ezzel együtt látom, hogy emelkedett ez a HRV értékem, és azt tudom mondani, hogy basszus, ez tényleg, ez így van. Tehát nem csak a levegőbe beszélünk, hanem az, hogy ennek egy mérhető. Nyilván nem biztos, hogy csak a bolygóidegtől van valami, meg csak a HRV-től, tehát ezek puzzle darabok. Tehát ugyanúgy, hogy a vérnyomásodat megmérem, pulzusodat, stb. De a labort meg kell nézni, stb. De a HRV az, hogy te ezt otthon a hétköznapokban lássad, ezért szeretjük a szenzorokat, például cukorra, meg ketontestre, hogy lásd az okostelefont, te lássad azt, hogy te biológiailag milyen állapotban vagy nagyjából. Ez segít neked is, hogy például tartsál egy tervet, tartsál egy edzéstervet, tartsál egy diétás tervet. Vagy éppen pihenj, és nem menjél. Abszolút, meg az, hogy például, hogyha mondjuk te, ez egy nagyon jó példa, hogy például elmész úgy beszélgetni, hogy iszol. Vagy elmész úgy beszélgetni, hogy nem iszol. És más lesz az értéke a HRV-nek, többek között azért, mert nem tudsz annyira mély alvásokba lemenni, vagy mondok egy másik példát, a kávé. Tehát az, hogy elhagyod a kávét, most nem mondom, hogy most hagyd, de próbáld ki, hogy sokkal nyugodtabb ember leszel. 2 hét Én nagyon túl lecsökkentettem amúgy. Persze, de most csak mondom, hogy maga, hogyha ez a kémiával nem találkozik az agyad. Tehát maga ez a kávé nevű anyag nem jut be a testbe, meg az alkohol, mint molekula. Tehát nem is arról beszélek, hogy csak egy fél pohár sör, mint molekula. Nem jut be. És hogyha ezt így látod, hogy változik a HRV-d, akkor már tudod ezt mondani, hogy bakker, én most azt látom, hogy ez az ideg, ami eddig rejtve volt, mert egyrészt nem is beszéltünk róla, 2, nem is tudtuk mi ez, 3, nem is mértük, de most már kicsit beszélünk róla egyre többet, és látom ezt a kis órámon, hogy így egyre jobb a HRV, és kapok egy ilyen visszaigazolást, hogy így meg látom, hogy mi történik bennem. És tudod, ez ad is egy pici, mert szerintem azért... Hát visszaigazolást, hogy valami történik. Meg sokszor azért vagyunk felelőtlenek, szerintem a kajálásban is, vagy azért voltunk, hogy megeszem, és akkor majd lesz valami, az már nem az én dolgom, tudod? De hogyha te ezt látnád amúgy, tehát hogyha most kivetíteném neked, hogy ott hány fajta élőlény várja, hogy ez az, mit tettél? Úristen, szerintem jön egy répa, nem, szerintem jön egy karfi, aj, basszus, egy cukros fán, ne, Józsi, ne. És hogy érted, hogy ez mennyi nehézséget okozott te ezzel, hogy te mennyire egy ilyen ember ellenes dolgot csinálsz magaddal, érted, hogy rosszul eszel, hogy ez mennyire fontos. Hogy ezt látnád, hogy ez az ökoszisztéma, ennek ez olyan, mint a manna, hogy érted, hogy te mit teszel, és hogy a BLH sejtjeid, meg a BF, stb. Tehát, hogy ezeket mivel nem látod, úgy vagy vele, hogy jó, hát ez majd lesz valami, én meg foglalkozok, mit tudom én, a csajommal, vagy foglalkozok a jóga, izével, stb. Miközben az egész dolog, hogy te hogy érzed magad, az a biológiádon ül rajta. Érted? Tehát az egész testednek az érzetein. Mi az a mondjuk 3 dolog, amit szerinted mindenféleképpen be kéne építenünk a saját stresszünk, vagy a gyulladásos folyamatoknak a kezelésére, vagy megelőzésére? Szerintem tök mindegy, hogy miről beszélünk, mindig ugyanaz a 3 lábú szék, ahova én jutok. Tehát, ahogy a biológiát nézzük, mert a mentális állapotod az egy külön sztori. Tehát arról napokig tudnánk beszélni, de most én direkt csak a biológiáról beszélek, hogy alvás, testmozgás, diéta, ez egy 3 lábú szék. Tudom, hogy banális, mindenonnan a csapba is, de ugye nem mindegy, hogy van egy ilyen mondás, ami nem tudom pontosan, hogy Zoli, de hogyha megteszel egy nagy utat, ugyanoda érkezel, de mégsem ugyanoda. Érted, mert megtetted azt az utat. Tehát az, hogy most például beszélgettünk a bolygóidegről, és ugyanez a dolog, hogy testmozgás, diéta, alvás, ez most már egy másik kör után lesz megtámogatva. Beszélgethettünk volna a mikrobiomról is. Igen, de engem a bolygóideg rész érdekel, hogy hogyan lehet eljutni abba a nyugalmi állapotba, hogy én mélyebben tudjak foglalkozni, jobban tudjak aludni. Tehát ez egy következő lépés szerintem, mert amiben most vagyunk, ahhoz először ezt a stressz állapotot kéne csökkenteni. De én ezt úgy is mondtam, hogy nem csak élve, hogy aludjál jól, az közben egyszer pánikbeteg, vagy nyilván nem fogsz aludni. Tehát ezt tudom. De hogy ez a 3 dolog, ami ezt meghatározza, és hogy csak egy kicsit kibontsuk, például a diétába, az, hogy nem iszol alkoholt, nem iszol kávét, nem eszel cukrot, mesterséges színezőanyagok, tartósítóz és a többi, tehát ezeket próbálod kerülni,
és próbálsz mellé normálisan tartott húsokat, viszonylag inkább fehér húsokat, és rostokat masszívan, esetleg probiotikumokat enni, meg vitamin, nyomelem, ásványanyag. Sajnos ezt kapszulákba kell bevinni, mert most már nincs a káposztában, ma Európában nincs annyi, meg Afrikában sincs amúgy, tehát hogy nincs annyi rész, cink, mangályó, celén, vas, stb. A zöldségben, mint akár 50 éve. Tehát muszáj bevinni a vitamint, nyomelemet, ásványanyagot, a vizet, az oxigént, a rostot, pici proteint, zsírt, olajat, és kevés cukrot, és az alkoholt, meg a kávét, meg ezeket az tehát ezek izgatószerek, tehát ezeket az izgatószereket el kell hagyni, és normálisan enni, ez ami a diéta. Például mediterrán diéta, paleolit diéta, ketogén diéta, mikrobiom, stb. És ez azért van többek között, mert a bélben akkor megváltozik az információ, és ezt a megváltozott információt fogja fölvinni az agyba a bolygóideg. Tehát a bolygóideg ott van. Hallgatlak. Bél, mi a helyzet? Hát az a helyzet, hogy itt van brokkoli, víz, zsír, oxigén, stb. Köszi. És van valami baj? Nincs, minden oké, király. Akkor ezt fölviszi az agynak, az agy meg ezt tudatosítja, hogy minden oké. De összeszed ezt a sok mindent, akár alkoholt, a cukros kajákat, a croissant, meg ezt a sok szart, ezt összeszed, és ott elindul egy olyan, mert ugye az embernek ez nem táplálék, érted? Tehát ettől is azt fogja érezni a bolygóideg, hogy itt valami rohadtul nem stimmel, és ahogy mondtam, hogy a kávétól fölmegy a szívfrekvencia, és azt viszi az agyadba, hogy baj van, pánik van, a beleidből is tudja vinni az információt, hogy hát itt nagyon nem oké a világ. Mert érted, ezt úgy képzeld el, hogy a külvilággal nem csak a szemed, meg a füled, meg a kezed, tehát nem csak az 5 érzékszerved az, ami kapcsolódik a külvilághoz, hanem biológiai szempontból a beleid azok, a szájüreged és a beleid azok, amikkel te a környezetet feltérképezed. Mérgező bogyót ettem? Jó bogyót ettem? Ebben a kajában van kalória, vagy nincs kalória? Na és ezt evolúciósan, ezt úgy képzeld, hogy ez a bolygóideg, ezt fölviszi, vagy a bolygóidegen keresztül az agy ezt megérti, és azt mondja, hogy gyerekek, itt ebben a világban, ahol a Péter él, itt most nincsen tápanyag, itt most rohadt nagy bajba vagyunk. Hát itt most és az emberek leélnek így éveket, évtizedeket, hogy erre nem is gondolnak, csak így ez a krónikus, alacsony intenzitású rossz üzenetek jönnek. Például, de az alvás ugyanez. És a diétalvás és a testmozgás is ugyanez. Tehát az, hogy valamilyen testmozgást kell csinálni, mert ez az inzulinrezisztenciát is meg fogja segíteni, javítani, és a hormonális, meg az idegi állapotokat az egész testedben ennek keresztül. És az alvás az, ami a leginkább a bolygóidegnek kell. Tehát ez a 3. Ezért mondtam azt, hogy ez nem csak úgy lövöldözgetem, mint ilyen hogy mondjam, ilyen Coelho idézetek, tudod, hogy alvás, testmozgás, meg sapkasál, meg vigyázzál magadra, meg egyél egészségesen, mert Ez tényleg annyira mindenhonnan mert ezzel ez jön már. semmire be nem megyünk. Tehát, hogyha azt mondod, hogy éljek egészségesen, én ezzel semmire nem megyek. Most ezzel mit kezdjek? Most kit érdekel? Nem érdekel, hogy éljek, hagyjál már. Tehát ezzel semmit nem tudom. De hogyha azt mondom, hogy mit tudom én, inkább rostot egyél, mint mit tudom én, sült krumplit, arra lehet, hogy azt mondod, hogy jaj, nem már szeretem a sült krumplit, de megérted, hogy amúgy ez biológiailag, ez a reményünk is, érted, hogy a biológián keresztül ilyen szintű befolyásolást tudunk csinálni az egész állapotodon. Szerintem ez óriási. Hát meg talán tényleg azt értsük meg, hogy nincs az a munka, nincs az az élethelyzet, nincs az a feladat, nincs az a, nem tudom, politikai hír, most tényleg akármi, ami megéri azt, hogy az idegrendszerünket széttesszük, mert akkor annak az lesz a következménye, hogy borul az egész rendszer. Hát az a külső dolog. Tehát amit mondtad, ez az alvás, diéta, sport, ez a biológiai szent hármasság, és akkor biztos lehetne ilyet pszichésen, meg kulturálisan. Tehát például kapcsolat ki vagy ne annyit használd az okostelefonod, ne legyél annyit fényszennyezésbe, ne Facebookon beszéljél emberi lényekkel, nézzél szemébe. Ez egy nagyon fontos, például, csak egy ilyen nagyon érdekes apróság, hogy például arra is van már adott, hogy például szemébe nézel valakinek, vagy hogy milyen a hangja, hogy ezek alapján már változik a bolygóideg aktivitás. Komolyan? Esküszöm, komolyan. De akkor az, hogy egymással Az, hogy szemébe, és például azt mutatták ki, hogy evolúciósan egy kis gyereknek kb. 100-150 emberi lénnyel kell szemkontaktus szintű kapcsolatot éreznie, hogy biztonságban érezzem olyan. Aztán. Bakker. Most mennyi van?
Oké, most amíg gyerek ott van az osztálya, mit tudom én, 20-30 gyerek, néha látja a többi gyereket a suliba, oké, talán megvan, de itt olyan dolgokra gondoltak a kutatók, hogy nagybátyám, nagynéném, unokatesom, annak a barátai, annak a testvére, és akkor, tehát, hogy oké, nyugiba vagyok, mert hogyha jön a kartfogú tigris, akkor mit tudom én, a nagybátyám, vagy az unokatesom, vagy valakik, apámék, úgyis valakik segítenek majd ezt legyőzni. Tehát, hogy ez is nagyon fontos, és ezt monitorozza. Tehát a záró gondolatom nekem az lenne, hogy a külvilágot is monitorozza, az agynak a többi részét is monitorozza, és a tested majdnem minden szegletét monitorozza egyszerre, és képes arra, hogy ezeket az állapotokat, amik benned történnek, befolyásolja is oda-vissza. És ezért nagyon fontos, hogy egyrészt a testünkön keresztül próbáljuk megérteni a mentális állapotokat, és a mentális állapotokon keresztül a testi állapotokat, és akkor így valamelyiken a kettő közül, vagy akár mind a kettőn avatkozzunk be, hogy így a rendszert kibillentsük a gyógyulás irányába. Nagyon szépen köszönöm, Péter, hogy itt voltál, és hogy elkezdtünk beszélgetni erről a témáról, és nagyon remélem, hogy ezt fogjuk folytatni. Nagyon köszönöm. Sziasztok! A nézőinknek és a hallgatóinknak pedig köszönjük a figyelmet. Az Itt vagyok egy hét múlva folytatódik, addig is ne felejtsetek el feliratkozni a YouTube csatornánkra, és kövessetek be minket a social felületeinken. Sziasztok! Ez az Itt vagyok, élet és egészség podcast Bánhalmi Katával. A Rosszman minden életterületeden ott van veled, hogy támogasson a mindennapokban és a fontos pillanatokban is. A podcast beszélgetést a Rosszman támogatta.